Jó. Sziasztok, Matilda vagyok, és a mai videóban nem tudtam eldönteni, hogy a legrosszabb 2021-es olvasásaim legyen benne, vagy a mi adaptációkat láttam, 21-eseket, és azokról a véleményem. De aztán úgy döntöttem, hogy fáradt vagyok rentelni most rossz könyvekről, vagy hát szerintem rossz könyvekről, úgyhogy maradok a filmadaptációknál, ami vegyes lesz. Szerintem most lesz a legkevesebb ebben a videóban, mert kemény. 4 darab filmről, sorozatról fogok beszélni, tehát 4 darab könyvadaptációról összességében. Mert ennyi volt az, amit megnéztem, és tudok róla érdemben beszélni is. Akármit. Úgyhogy igen, kezdjük azzal az eggyel, amit nem fogok tudni egyáltalán megmutatni, mert ezt elkönyvben olvastam, ez pedig nem más, mint az Árnyék és Csont trilógia alapján készült Shadow and Bone sorozat a Netflixen. Ez április végén jött még talán ki, már úgy viszonylag régen. A Shadow and Bone sorozat egynek elment, nem mondom, hogy újraolvasnám bármikor is, ettől függetlenül majd valamikor akarom továbbolvasni a Six of Crows-t is, meg főleg a King of Scars-ra vagyok kíváncsi Nikolaj miatt, és pont azért elolvastam magát az alap trilógiát még a sorozat előtt, hogy utólag tudjam hasonlítgatni, és ne azzal az elvárással menjek bele a könyvekbe, amit mondjuk a sorozat tesz elém. Ami szerintem jó dolog volt, mert így, igen, a sorozat az így könyvekben elment így egyszer, a másodiknak az első fele katasztrófa volt, de a második fele fölhúzta, az első az olyan, elment, a harmadik meg úgy jó volt, de hogy így különösebben nem fogott meg maga a Shadow and Bone. Viszont a sorozat? A sorozat egy nagyon jó adaptáció lett. Ugyan behozták a Six of Crows-t is bele, ami alapesetben a könyvekben időben jóval azt hiszem évekkel, valamennyivel később játszódik, mint a fő cselekménye az Árnyék és Csontnak, de gondolom ez így olyan döntés volt, hogy ugye a varjaknak is el tudják indítani a sztori szálát párhuzamosan a másik, és nem tudom, hogy mennyire fognak későbbi évadokban ezek összeérni. De hogy emiatt voltak ilyen változtatások nyilvánvalóan a sorozatban, de hogy alapvetően nem volt vele így semmi bajom, mert nem olvastam a Six of Crows, szóval azzal még nem vagyok tisztában. Na de a legcsodálatosabb változtatás, amit a sorozatban sikeresen véghez vittek, az Mel és Alina szerelmi szála volt. Tehát, hogy ez olyan gyönyörűen megjavították, hogy valami hihetetlen. Tehát a könyvekben Melt mindenki pofozni akarta, mert hogy lekaparod az arcot fajta karakter a könyvekben. Ehhez képest akkora Malina shippert csinált mindenkiből kb. A sorozat, mert hogy Mel a sorozatban nagyon eltalálták a karakter jellemét, amivel fel tudták javítani arra, hogy tényleg azt mondjam, hogy tudom őket shippelni, mert hogy igazából a könyvben Alinát nem nagyon tudtam senkivel shippelni, mert a Darkling az a Darkling, Mel meg Mel. És így egyik se érdemelte meg a csajt. Szóval ezt olyan gyönyörűen megcsinálták a sorozatban, hogy tényleg megtapsolom a Netflixet, ezért nagyon ügyes volt az a szál, azt olyan gyönyörűen kipofozták, ahogy csak lehetett. Ennyit a Shadow and Bone-ról, menjünk tovább. Elvileg ennek lesz folytatás, úgyhogy erről majd fogok tudni beszélni, bár most nem tudom, hogy mikor lesz második évad, ha lesz. Mert arról nem láttam 2022-re vonatkozó információt. A Netflix szerintem így nem szokta nagyon előre bejelenteni, vagy hát nem tudom, biztos láttam volna, hogyha... Biztos betették volna a listákra, mert a Shadow and Bone az mainstream könyvsorozat, meg jól ment szerintem a izé is. Na, a következő szintén Netflixes sorozat, nem más, mint a Witcher második évada. Idehoztam ezt a két könyvet, mert ahogy én néztem, valahol itt a kettő határán játszódik a második évad, vagy így a kettőből ötvözve van valami. Mert ugye ez még az előzmény sztorikat tartalmazza, ez meg már maga a sztori. És itt tényleg valahol a kettő között estek a szék alá, vagy az asztal alá a Netflixesek. Az első évadot olyan jól megcsinálták a vajákból, tényleg annyira büszke voltam rájuk, hogy így ki tudták elégíteni mind a gamereket, akik ugye onnan ismerik, mind a könyvek alapján, akik ismerték
a sorozatot, mert hogy tök jól ezekből a short sztorikból, amik a Sword of Destiny-ben van, meg a The Witcher-ben, annak azt hiszem csak az a címe, vagy a Last Wish-ben, tehát hogy ott olyan jól át tudták őket hozni, és így szépen összekötni, hogy így elindítsák a fő sztorit. De ami ebben a második évadban. Na most, tisztázzunk valamit. Azzal, hogy egy adaptációban vannak változtatások, azzal nincs probléma. Nyilván vannak dolgok, amiket nem lehet ugyanúgy kivitelezni könyvben, mint filmben, és ott az alkotói szabadság, meg mindent. Tehát, hogyha van változtatás, és az nem tetszik egy könyvmolynak, az szerintem, mert magamból indulok ki, az általában nem azért van, mert hogy azzal van bajunk, hogy változtattak valamit, hanem azt, ahogyan változtattak, és amit az a változtatás eredményez. Tehát a Percy Jacksonban is voltak hülyeségek, ami a sztori szempontjából is nem is ment, mert olyan dolgok történtek benne, amiknek nem volt értelme, főleg nem a későbbiekre nézve, hogy ott nem alapozták meg például a dolgokat. Na, mindegy, zárójeles megjegyzés. Itt a vajákban is történtek olyan dolgok, amiknek nem láttam az értelmét. És most spoilerezni fogok a sorozatra nézve, de ahhoz ki fogom tenni, és végig itt lesz a spoilerjezet, szóval mindenki tudja majd, hogy meddig szabad néznie, vagy honnantól szabad újra néznie, mert kint lesz képként a spoilerjezet. Szóval az, hogy Yennefer elvesztette a varázserőjét, én ezt mondtam páromnak is, hogy ez azért volt idegesítő, mert az első évadban végignéztük a szenvedést, hogy ugye meglegyen a varázsereje. Például ez egy tök jó változtatás volt, hogy Yennefer-ről hoztak be háttérsztorit. Tehát, hogy ez egy tök jó rész volt. Nekem tök tetszett. De ez, hogy most megint elvesztette a varázserejét, és az egész évadon keresztül ez emiatt szenvedünk, én ettől kiakadtam. Főleg, hogy nyilván itt is fölcseréltek szereplőket, mert nem is így történtek a dolgok, nem is ez, de az, hogy elvesztette a varázserejét, és emiatt szenvedünk, ettől eret tudtam volna vágni, de komolyan mondom, tényleg, ez annyira untam Yennefernek a sztori szálát ebben az évadban, hogy valami hihetetlen, mert úgy voltam vele, hogy ezt már láttuk, és úgyis visszakapja a varázserejét, mert vissza kell kapnia, hogyha bárhogy akarják folytatni a sztorit, tehát, hogy így, ja. A másik, ami hihetetlen módon idegesített, hogy ezek a vajákok úgy hullanak a sorozatban, mint a legyek, pedig elvileg ilyen gyilkológépek és nehéz őket kinyírni, ahhoz képest a vajákok 80%-a meghalt ebben az évadban, aki még maradt. Az Eskának a karakterére nem emlékszem a könyvekből, úgyhogy arra a részről nem tudok nyilatkozni, de az teljes mértékben úgy van, hogy ilyesmi nem volt benne, mert erre emlékeznék, szóval voltak nagyon furcsa dolgok, amiket nem tudom eldönteni, hogy csak pénzt akartak pazarolni a CGI-re, vagy mi volt, mert a legtöbb fő sztori szál, ami volt ebben a részben, arra én abszolút nem emlékszem a könyvekből, de hogy halvány emlékem sincs, hogy valami hasonló történt volna. És a legdurvább dolog, amit a Netflix elkövetett ebben az évadban, amit valahol próbálok megérteni, de nem tudok teljes mértékben, az, hogy lelőtték a könyveknek a legnagyobb csavarját. A legnagyobb csavarját lelőtték az egész sorozatnak a második évad zárójában. Ami nem tudom, hogy a játékokból mennyire derül ki. Én úgy tudom, hogy nem mindenkinek egyértelműen derül ki ez a dolog a játékokból. Tudok olyat, akinek ez nem derült ki egyértelműen. De hogy így, na most nyilván karaktert, ahogy megírnak könyvben, nyilván könyvben nem látod vizuálisan, tehát nehezebb összekötni, hogy egy karakter ugyanaz, mint a másik. De lelőttük akkor is a második évadban. És igen, tehát az Emir, ő megjelenik több ször is a könyvekben, így személyesen vannak ilyen villanások, meg fejezetek, azt hiszem, ami fejezetek, hogy ilyen jelenetek, amikben benne van, és látják. De hogy nyilván ezt sorozatban, filmen megtesszük az összetet, tehát összekötjük a pontokat. Elég nehéz őket nem összekötni, tekintve, hogy látod, hogy ugyanaz a színész játszik két szereplőt, de hogy ez így kicsit ilyen okay, az egész sorozatnak a poénja le lett lőve gyakorlatilag. A lényeg az egésznek gyakorlatilag, mert ugye ami elindítja a Ciri-nek, vagy a Syndra-nak a megtámadása. Ez az egész sztori onnan indul, maga a főtörzse, hogy ugye Ciri menekül, mert megtámadták Syndra-t. És ez miért történt? Azért, ami kiderül a második évad végén. Igaz, hogy nem tudunk még a sorozatból ugye minden részletet, ami itt belevág, de hogy így ezek után nem tudom, hogy miről fog még szólni a következő nem tudom hány évad, mert nyilván arról, hogy mi tudjuk, amit tudunk, nem fogja minden karakter tudni, bár
igazából két karakter előtt konkrétan kimondták a dolgot, tehát azoknak tudnia kéne, és Kahirnak is a karaktere majd ugye később be fog úgy jönni, hogy simán előbb kiderült, de mindegy, nem tudom, hogy ebből mi lesz. Úgyhogy én nem voltam elégedett ezzel az évaddal, több dolog miatt is, viszont tényleg most már idén vagy jövőre tényleg újra fogom olvasni a Vajákot, mert emlékszem dolgokra, csak már így részleteiben nem, de hogy így tudom, hogy mi az, ami tuti nem történt meg a könyvben, és tuti, hogy nem jó fele kanyarodik a sztori, hogyha a filmeket nézzük, vagy a sorozatot. És így nem tudom, hogy mit fognak ebből kikerekíteni jelen pillanatban. Én egyébként úgy érzem, hogy most értünk el oda, hogy akkor el fog kezdődni a következő évadban a Blood of Elves, csak gyakorlatilag az első évad majdnem lefette az első két kötetet, és akkor így nem tudom, hogy most így ez az évad, ezt mondom, valahol így a kettő között van. De hogy nem tudom, így holt ponton a kettő között, hogy így... Nem értem, na mindegy! A következő legyen a fiú, akit karácsonynak hívnak. Ebből évvégén jött a szintén Netflixes film. Igen, Netflixet nézek a legtöbbet, úgyhogy igen, ezért néztem ezt is. Na, ez a film viszont nem tetszett. Szerintem unalmas volt az adaptáció. Nagyon ilyen... Nem is tudom... Nagyon sokat költöttek a CGI-ra, és így kicsit úgy érzem, hogy feleslegesen. Most igaz, hogy újraolvasásra nem tetszett annyira ez a könyv, de hogy előbb láttam az adaptációt, mint újraolvastam. És így ültem, és így néztem, hogy így csak így éreztem a piros lámpa villogást, hogy valami furcsaságok történnek ebben. Úgyhogy ezután még inkább újra akartam olvasni. Na most például, ami engem ritka mód idegesített, az, hogy a filmben ténylegesen beszélt az egér. Ebben nem beszélt az egér, ebben csak magában beszélt az egér, de nem értették egymást a gyerekkel. Akkor a manóknál ami a konfliktus volt, meg tehát, hogy ami ott a főgonosz manónk volt, és ami ott történt vele, meg ahogyan történtek dolgok, az is ilyen abszolút ilyen értelmetlen, nem is tudod, nekem nagyon gagyinak tűnt igazából, őszintén, ha megmondom, akkor gagyi volt a film szerintem. Nyilván személyes vélemény, ugye senkinek nem kell magára vennie. Ráadásul a vége. Mert ugye az, hogy így odaérünk a manókhoz, és ott maradunk, kitaláljuk a dolgokat, megtaláljuk az apját, és ezek, az lemegy kb. A könyv feléig, vagy két harmadáig, és az utolsó harmad az arról szól, hogy Nikolaj megtalálja, vagy Nikolász megtalálja az élet célját. Ami szerintem nagyon rosszul lett megcsinálva már, mint hogy itt így az lett, hogy így egyszer körbe repültek a királlyal, az egy darab rénszarvason, és oké, adtak ajándékokat, de hogy így ebből utána nem lett semmi, és így nem mondták el, hogy akkor ő lett végül a Mikulás, és nem mondták el, hogy hogyan lett a Mikulás. Tehát, hogy egy tök nagy darab fontos részt kihagytak belőle szerintem, bármint oda még valami montást, vagy nem tudom, lehetett volna rakni, nem tudom. Nekem nem tetszett meg, ilyen nem, mindegy, nem jött el, tehát, hogy meg tényleg az volt, hogy untam. Unalmas volt. És az utolsó könyv adaptáció, ami eredetileg engem egyébként nem érdekelt, aztán valahogy elkeveredtem moziba, nem valahogy Balázsral elmentünk, mert úgy voltunk vele, hogy miért ne? Hogy hát én úgy voltam vele, hogy miért ne? És tetszett a film, és ezek után szeretném elolvasni az eredetit, a könyv verzióját is, amit meg is kaptam karácsonyra apáiktól. Ez pedig nem más, mint Frank Herberttől a Dűne. Egy. Bár én úgy hallottam, hogy elég őt egy magát kiolvasni, és akkor ez az alapsztorit megadja. Apa éppen Dűne maratont tart, mert nem tudom, hány Dűnét elolvasod. Én annyit nem akarok szerintem. Tehát én hiszek a többieknek, hogy igazából akár ezzel az egyel is így az alapjait megértem a dolgot, vagy hát a fő sztorit megértem, talán. Szóval nekem bejött a Dűne film, és én általában, vagy hát sokszor van az, hogy film visz rá, hogy valamit elolvassak, még úgy, hogy könyvmoly vagyok, tehát alapból nem érdekelt engem a Dűne, oké, science fiction, jó, de megnéztem a filmet, és érdekelne a sztori részletesebben, nyilván ugye egy könyvben részletesebben van, ráadásul ez olyan pici betűkkel van írva, és így is 600 oldal, szóval úgy érzem, hogy itt lesz mit olvasni.
Úgyhogy ezt majd szeretném egyébként idén elolvasni. És igen, hát most azt hiszem, ezt a filmet ugye ketté szedik talán, csak kettőbe, igen, tehát ugye most volt az egyes dűne, és akkor majd lesz valamikor egy kettes dűne, ami még mindig ennek a sztoriát tárgyalja. Én erről egyébként azt hallottam, hogy így tök jól adaptálták, tehát talán valaki hiányolta azt, hogy nem tettek bele újításokat, mert hogy ezt itt tényleg így kb. Egy az egyben adaptálták, de hogy nekem azzal szerintem nem lesz bajom. Igen, de tényleg, tehát az van, hogy a film felkeltette az érdeklődésemet, és nyilván nem lehet mondjuk dolgokat olyan részletesen egy filmben elmagyarázni, mint egy könyvben, ahol lehet leíró rész. Úgyhogy majd kíváncsi leszek, hogy mi minden újdonságot tudok még meg kiegészítést a könyvből. És akkor gyakorlatilag csak ezt a 4 adaptációt tudtam mondani a mai napra. Ugye a Shadow and Bone-t nem tudom mutatni. Nem tudom, vagy a Shadow and Bone volt egyébként a kedvenc adaptációm ebből a 4-ből, vagy a Dűne. A Dűnét azért nem mondom inkább, mert a Dűnét nem olvastam, tehát hogy így igazából összehasonlítási alapom még nincs, de majd lesz. Szóval igen, kb. A Shadow and Bone volt a legjobb. És kommentben írjátok meg, hogy nektek mi volt a kedvenc 21-ben kijött adaptációtok. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, hogyha tetszett, nyomtok egy like gombot, és iratkozzatok fel a csatornára. Sziasztok, viszlát a következő alkalommal!